Oh. Hát ezek meg mi a szart keresnek itt? Well, well, well. Looks like Mr. Becker was right. You're up to something behind his back. These things are supposed to go to Mr. Becker, I reckon. Nope. Nem. What will interest Becker is in locker number 17. The contents of this box are none of OCP's concern. I'll have to tell Mr. Becker that you have not given us all the material. I assure you that it will end up worse for you than for me. Murphy keménykedik. Az ilyet szeretjük. Most fel kell hívjuk Samantha Ortizt, elmondani neki, hogy nálunk van a doboz. Bene, köszönjük szépen az 1 évet. Gratulálsz új badgethez. Köszi a támogatást. So I'm guessing you have my stuff. Did OCP arrive at the party? Bizony. They tracked my location. Because they trust you so much. Speaking of which, the box. What if I lied about it? Did you ever think of that? There may be a bomb inside or the head of my sworn enemy. Do you want to know what's inside? Próbáljuk meg az ő malmára hajtani a vizet. No. The sound of your voice does not indicate that you are lying. Just don't depend on your lie detector when you talk to politicians. In the box are my personal belongings. Letters, memorabilia, things that actually matter to me. When you become too tough to hit directly, the scum will try to get to you through your loved ones. Ó, értem. I understand. Ezért rejtette el a We have cuccokat. even more in common. Once OCP takes care of my old documents, I'll have the space to deal with the Delta City issue and help the people of old Detroit. Igazából Murphynek is ezért jobb, Thank you. hogy a családját elszakították tőle, mert így ővelük nem tudják zsarolni. Elég nagy gecikkel van dolga, ha belegondoltok. Jó. Akkor el kell vinnünk a Ronniehoz a dobozt. Angel Fan, köszi szépen a 74 hónapot közben neked is. A Ronnie's Grocery, ott leadjuk, és akkor utána tudjuk csinálni a főküldetést. Tetszenek el ezek a melléksztorik. Főleg ez. $1. It's $23.50. Oké, Ronnie. I have Samantha's belongings. Yes, I'm glad you're helping her. Without that girl, OCP would put us all on the street. Still might. They did a number on a lot of families, hers included. Samantha's mother took it worst. But that's not a story for me to tell. Szóval az OCP Anyway, nagyon kibaszott leave the Samantha box in the családjával egy bizonyos ponton. She's supposed to pick up everything tomorrow. Oké, na, akkor Samanthához közelebb kerültünk így ezzel. Ami tök jó. Lekezdjük a dobozt. Elvileg majd holnap jön érte. Nézzük meg a dobozt. Azt írja optional. Mrs. K. Ortiz. Akkor ez lehet az anyukája? Igen. Azzal gyanúsítják, hogy meghamisított bizonyítékokat. Aha, mert el akarják venni a szabadhihetőségét. Nem hiszek nekik, egyikünk sem hisz. Igen. Most nyilvánvaló mindenkinek, hogy a média és az OCP egy és ugyanaz. És az ön tettei majd megérthetik másokkal is. Szóval ne hagyja, hogy elhallgattassák. Igen, valakinek fel kell szólalnia a mi nevünkben is. Igen. Tehát az a lényeg, hogy Samanthának a mutárja valószínűleg felszólalt itt a dolgok ellen, és valószínűleg ezért járt rettentő pórul. Nice. Most pedig találkozunk az öreggel, srácok. Az is egy érdekes dolog lehet. Kapcsoljunk rá. Látjátok, hogy is... Oké.
már csak az akár, hogy nem lehet eszement módjára elkezdeni lövöldözni Detroit utcáin, mint egy meghibásodott ED 209-es egység. Az adná. Igen, ugye itt szálltunk ki a kocsiból először, de az öreg az, hogy nem az OCP toronyban van. Mi a faszt keres itt? Vagy pont azért jött ide a Project régióba, mert ugye itt fog épülni Delta City? A jövő városa? Aha. Ide hozták az öreget. Hey you. The old man is waiting for you upstairs. This entrance to the building is off limits. You have to use Vagy valami nagyon érdekes dolog lehet itt. Nem hiszem, hogy itt el lenne rejtve doboz, de inkább beállítom ide a mappot. The old man's waiting. So, it's true what they say. You do have some kind of defect. Oké, na nézzük. Oh, Itt it's az good öreg! to see you, my boy. Leave us. I want to talk to him in private. You have to excuse me for not getting up. I'm in a rather unfortunate state. Hogy érti? Mi baj? You did exceptional work at the bank. I want you to know that I am deeply grateful for your service to OCP and the city of Detroit. See, I grew up in this very apartment. Ó, itt nőtt fel, ebben az apartmanban. It used to be a thriving neighborhood. Nothing like what you see right now. I always dreamt of turning it into the most prosperous district in the city. A new heart of Detroit. Can you imagine? Or do you think it's just an old fool's pipe dream? My purpose is to fight crime, not to make statements. No, of course not. Delta City's construction is about to start. Finally, the old and frail will be replaced with the new and strong. Decay and death are terrible things. You lose everything you worked for your entire life. But I don't have to tell you what that's like. It really makes me wonder, has the time you spent in that armor been a burden to you? Igen, eddig nem volt kiemelve válasz a skill miatt, de valószínűleg azért, mert most ennek nincs tétje. Nem beszélek inkább bele erről. Cannot complain about the life that was granted to you. That's very humble of you. The real reason I've summoned you here is because I'm worried. I'm aware of your Akkor arról akar instability, beszélni velünk a hibákról. It's not a matter that we can overlook. That's why I've requested to have people look after you. Tell me, how are you finding your evaluations with Dr. Blanche? Ő küldte akkor Dr. Blanche-t, és ő felügyel minket. Látjátok? Ott van. Ki van emelve. Hogy az empathic reply melyik. Tehát, hogy ez a kiemelt válasz, ami... Tehát így működik a skill. I am happy to comply with any activity that improves effectiveness. You're a good sport. Látjátok? Tehát ugye I can imagine az, ami az öregre pozitív hatással lesz, az ki lesz I emelve. can't express how much I'd like you to keep at it. I'm sure that becoming a liability is the last thing you'd want. Am I right? Yep. That is correct. Now we've reached an understanding. Tell me, is there anything I could do to put your mind at ease? Foglalkozzon Louis-szal. My partner has been severely wounded and is being treated at Gibson Memorial Hospital. I'll make sure she gets the best care there is. Lehet, hogy átmozgatják most Louis-t a VIP szekcióba? Na mondjuk ez király. De így kihasználhatjuk az OCP-t, hogyha mondjuk Louis fog profitálni belőle. Legalábbis szerintem.
and you can't argue with them. Nice. Take care of Return. yourself. Return to the After streets. all, a piece of Detroit depends on your well-being. Holy shit! What was that? Beszartál, mi? Robocop. Not such a piece of junk after all. Ja, bezzeg, te a csillogó kopasz fejeddel, kurva fasz a gyerek, vagy mi? Na. Mehetünk. Hey, Murphy, are you done with the old man's tea party? Remember to get back in touch with your informer. See if he has any info that could get us back on the biker's lead. Spike is still out there. OCP wants to raise towers at Glass and Steel. Go ahead. Just not where we live. Oké. Szóval az informátorunkkal kell beszélnünk, aki azóta gondolom kijött a börtönből. Tudjátok, Pickles, hát ha hallott valami újdonságot. A storage facility-be is benézhetnénk. Nem, ott már voltunk a storage facility-be. A Suspects Apartment Building-be is benéztünk. A létrákon voltunk, úgyhogy menjünk beszéljünk Pickles-zel. Úgy, hányjál ide, paraszt? Itt a kosárpálya, ami még mindig le van zárva. Can't see my FTO anywhere. Could I have his name, please? Over. Ulysses! It's Officer Rat. He should be in one of the dumpsters. That's the only place he belongs, if you catch my drift. Ulysses már kint van az utcákon. Right. So much for my field training. Anyám, azt nézzétek meg. Itt van egy mellékküldetés Ulyssesszel. Pörögjön. Officer Washington, I will be your field trainer for today. Requesting readiness confirmation. Yeah, thanks for the offer, but maybe the others are right. I might not really be cut out for field work. If we live the way others want us to live, what kind of life would it be? Or rather, whose? You're right. I want to be my own man. Officer Washington reporting for field training. Good, you have your body armor on. Well done. What about the rest of your gear? Service pistol? Got it. Spare ammunition? Check. Duty light? Never part with it. Good job. Preparation is the most important. Detroitban a rendőrség alapfelszereltség a legfontosabb. Are you Fegyver, familiar with this area? lőszer, van, Isn't zsír. this the part of the city where it gets really busy like all the time? Police! I think that answers my question. Please! I need your help! Set the radio to my channel and follow me. Mit akar a vénasszony? Megnézzük. Roger that. Roger Officer that! needs to be confident. Straight back, sturdy walk, together with a clear and unshaking voice. Most tanítja. Officers, thank God you're here. I really need your help. What happened is... When responding to a request for aid, the first thing is to introduce yourself to the potential victim. Watch and learn. I am Officer Murphy. How do you do, madam? Well, to tell you the truth... The second thing is to Nem adja reassure the beszélni. victim of their safety. Madam, you do not need to be afraid anymore. We are here to help you. Yes, but it's not about me. The third thing is... I'm quite familiar with the field training manual, so if you don't mind, I'll take over. Ma'am, could you please tell us what happened? It's my cat. Tudtam, hogy a macska, annyira tudtam, hogy a macska lesz, bazd meg. Már amikor kiszólt a házból, tudtam, hogy macska lesz. Do you have any idea where he might be? The only place I can think of is the basement. I've also heard some ruckus coming from downstairs today, but the lights aren't working and my eyesight's not so good anymore. Ó, akkor a Night Vision-nel kell keressünk macskát a pincében? Yes. A robbancsaró an akcióban. excellent Fuck yeah. opportunity for low-light training. Let us proceed downstairs. Rendben. Good luck down there. The
cat has that name for a reason. He really brings fortune. Turn your flashlight so don't you on. come back without him. Right. Duty light can be advantageous, but it can also be a liability. Keeping it close to you creates a clear target for the violators. It is good practice to hold the duty light away from your body. I don't remember reading that in the field manual. Did you get it from a different book? No, from experience. Keressük a cicát. Nope. Clear. Én már átnéztem ezeket, de gondolom ők kell majd kitörje az ajtót. Vagy még nekem ajánlják fel. Igen. Hey, I think I just saw the cat. You think I should try to remove these planks? Látjátok? És akkor itt van, hogy én is tudom csinálni, meg ő is, de itt vagy az empathic reply a felső. Go ahead. És akkor ezt értékeli. Oh, nice. Jó volt ez a... Ez igen. Wow. Jó, hogy megtanultuk ezt a képességet. Azért csináljuk meg a mellékküldéket, hogy minél több ilyenünk legyen. What was that? Kiomlott valami. Valahol itt volt ez a kurva macska. Ah, man, I walked into a mess. And now my shoes are covered in strawberry jam. When chasing a suspect, do not rush head first. Take blind corners as wide as possible. Cuts down on being surprised. Oké. Ulysses még éppen szétnéz. Investigate the spillage. The fugitive has left a trail. This time pace yourself. Do not get out of breath during a foot pursuit. Látjátok? You will need stamina to engage the fugitive later. Oh, looks like he stopped by the spilled paint can. Suspect might be intoxicated. I used to know these kids who get their cat stomach medicine to make it loopy. Is there a moral to that story? Cats are susceptible to Te is figyelted, Konyesz? Az a rész nekem is nagyon tetszett. I heard something. I think it's coming from the piano. That cat must be hiding inside. Let me lure it out. Csináld csak. Go ahead. There it is! It's escaping! Darn it! Bele kellett volna engedni az autónányból egy 60-as tárat. It went through here, but that's a very narrow passage. Let's try the door. Okay. Szóval igen, tehát nagyon kemény volt, hogy ugye elkezdtem magyarázni az alapfelszerelést, Murphy, stb., és hogy miket lehet éppen használni, stb. És elmondta azt is, hogy ugye a sötét területeken ugye a rendőr mindig a zseblámpáját használja, de ugye azt magyarázta neki, ami nincs benne a könyvbe, és amire rákérdezett ugye Ulysses is, hogy azt mondta neki, hogy a lámpát tartsa minél távolabb a testétől, mert ha a sötétbe megtámadják, akkor ugye a fényforrásra tüzelnek először, mert ugye úgy gondolják, hogy így tartod. És azért jobb, hogyha eltartod a testettől, akkor a fényforrásra lőnek, és akkor valószínűleg megúszod. It's locked, but I can try to squeeze through that gap. Go ahead. Shit. Okay, here I go. It's actually not as bad as I thought. Fuck Marci, mi is köszönjük szépen, haver. Köszi az 55 hónapot. Cool. Now let me get that door open for you. Köszi. Who'd have thunk that being small can actually have its advantages? An eager police officer with a small build is worth twice as much as a big slacker. Good work, Officer Washington. Thank you, sir. Bizony, Murphy csak tudja, ő maga sem volt túl nagy.
What was that? What? I'm afraid this time it's a one-way street, Mr. Cat. But where are you hiding? Aha, itt van bent. There he is. Oh gosh, Fortune. You look a mess. You think he's all right? The cat is fine. You can take it back to its owner. I will clean up any remaining mess. Okay, see you soon. Oké, szóval ő visszaviszi a macskát a vénasszonynak. Mi pedig itt még szétnézünk a pinzében. Mi lehet még itt? Mi? Mi a fasz folyik itt? Hát itt meg mi történt? Rip? Kiáll a fejéből valami. Bullet wound, top of cranium fatal. Fejbe lőtték. Heves vérzés. Valaki kigyilkolta ezt az úriembert. It's Washington. Do you read me? Loud and clear. What is your status? We got a problem. I'm on the second floor and have a visual on multiple armed suspects Aha, entering our akkor fent is van még belőlük. Most of them are heading your way, but I can hear some coming up the stairs. Do not engage yet. Take your time and find the most advantageous location. Ugye a macskás küldetés? Sir, Keep cool. I am coming up to have your back. glad to hear that, sir. És akkor mennek fel hozzá is, az a baj. Fúj, bazd, mennyi felé ment a... It's that metal freak! Kapták. Óvatosan. A másodikra. I don't think I can hold him off for much longer, sir. Ah! What Nem is your status? Meglőtték. I'm hit. Remain calm. I am here. Meglőtték Ulyssest. Az első field day-je. Oké, Ulysses, nyugalom. Biztosítjuk a területet. That was tense. I need a breather. Hát azért lerendezte őket csúnyán. Ha valaki lottózni akar, válasszon ki random néhány számot ezek közül, ezek a nyertes számok.
Szombatra. Csak mondom. Officer Washington, your performance today was impressive. Thank you, sir. Means a lot coming from you. Okay. You will be fine. It is only a superficial wound. See? I've told you that cat brings luck. Isn't this just wonderful? Nem működik a gomb. Oké. Vissza az utcákra. Na, ez egy érdekes mellékküldetés volt. Akkor még ott a kosárpályán lehetett beszélni a kis fickóval. Csak egy pillanat. Az első emeleten már 10-ek vannak, nem? Nem? 5-ös. 7-es. 6-os. Ja, oké, akkor már meg van csinálva. Azt hittem, hogy még ezt meg kell csinálnunk. Velociraptor, köszi szépen. Twister Dash, nagyon köszi a 42 hónapot. Typhoon Beard, neked is köszi szépen. Tomiho, köszi a 38 hónapot. Köszi, srácok. Szerintem amúgy kapott patchet ez a game. Tegnap óta. Azt hiszem Twitteren is írtátok, de most már nincs az a para, ahogy kijössz az épületből, meg bemész, ami tegnap volt. Beszéljünk vele. Hey, Robo! Do the robot dance! Ó, na ne! Empathic review! Watch and learn, young man. Ó, zsír, ez tök menő. Jó, hogy azért király vannak benne ilyen kis pici viccek. Ez mindig jó. Azért a filmek is elég over the top volt az összes, hogy ilyen nagyon köcsög mód fogalmazzak. Oké. A Psychology-nk mindjárt maxon van. Már csak 1 pont kell rá. Oké. Meg írták Twitteren is, hogy a max settings-en amúgy jobban teljesít most már a game. Sokkal. TJ Laser, ugye? Ezt már tegnap kitárgyaltuk. Na itt van Pickles. It's getting so cold. Nyomast. Piszok, köszi szépen a 85 hónapot, haver. Nagyon szépen köszi, hogy régóta itt vagy. Just browsing to find which movie would most enhance my nuke experience. Hát szerintem... Has working with the police not made you change your ways? I need to keep up appearances. Otherwise, I wouldn't be much use as an informer, now would I? Now, tell me, what's the next job for the police's finest duo? I need information on Spike's whereabouts. Továbbra is Spike-ot keressük. Van új zombika? I'll never forgive him for what he did to Briggs. Luckily, there ain't much left of the street vultures after the bank heist. They're probably laying low. But now you mention it, I heard about a biker who had a crash near the riverbank just behind the mart. So, your best bet is to check out the scene of the accident, or maybe hit up a nearby mechanic to see if they know anything. Oh, okay. You really want justice for Briggs? We owe him. But it's more about Daniel and Gale. And I think everyone will sleep better once those butchers are taken care of. Okay, zombika. Okay. Any witnesses? There's this crazy old bum who hangs out around there. He's nosy. Maybe he could help. Are you positive that he escaped on the damaged motorcycle? Not so much on it as with it. From what I gathered, the bike suffered more than just a dent. Okay. I'm guessing he must have dragged it to some nearby mechanic to get it back in shape.
I think Ben's shop is the closest. Oké. Thank Szóval you. ez a You have nyom, given me all I need. amin megyünk. Azért kérdeztem meg I know mindent, you're hát ha busy, kimaradt valami. But there's something that I need your help with. I will not be involved in any illegal activity. That's very presumptuous of you. I just need help finding a VHS tape in the rental place across the street. The title slipped my mind, and I assume you've got like a database or something in your head that'll make looking for it a breeze. So what do you say? Will you help me look Egy for VHS it? kazettát kell megtalálnunk. If Oké. it helps you stay out of trouble, let us proceed. Yeah, it'll solve all my problems. Let's go. Na vajon mi van a videókazettán, ami segít Picklesnek? What are you looking for? So there's this movie about a guy with a gun, and there's this bad guy who wants something. I'm pretty sure the title has some biblical reference in it. You lack vital information on the subject. Micsoda? The title has biblical reference. Egy csávó, aki le akar lőni egy másik csávót. Ez itt a VHS bolt. Start searching. Remember, the title has something to do with the Bible, saints, cosmos, or whatever. Let's start by checking the thriller and drama sections. Should we ask the owner? Forget him. He has no idea about movies. He thinks that Salamanca deserved the Golden Piston for the Best Picture. I heard that, and it did. Nem találtuk meg. Biblical reference. Vajon mi lehet az? Nem nyert. Biztos, hogy nem horror. Még a drámát meg kéne nézni. A thrillert azt átnéztük. Dráma. Hop. Match found. Kind Shepherd? Kind Love Shepherd. that one. You know, that movie could have never happened. The director threw out the script after reading a couple of pages. Thankfully, his wife picked it out of the trash, and after reading it, she forced her husband to give it another look. Everyone deserves a second chance. Do we? I'm not so sure about that. There is nothing that you cannot come back from. Murphy csak tudja. Spoken like a true good shepherd. Anyway, I don't want to spoil the mood, but Nem ezt that's what we're kereste. looking for. Match found. Garden of Earthly Delights? Oh man, great movie. Very elegant. Panned by the critics, though. Mi? The director is a badass. He personally showed up to one of those ceremonies to accept the award for the worst movie of the year. Most már kezd egyre gyanúsabb lenni, mi lehet ez a film. To outside pressure. Easier said than done, my man. Do not give in to the pressure. Are you pressuring me into not giving in to the pressure? Ja. That's smart. That's gonna work. I feel it. But let's get back to it, because that's not our tape. Pickles emlékezni fog erre a Nothing in beszélgetésre. thriller Na ne or bassz. drama. Okay, how about you check in the sci-fi and action section? I'll have a look at horror. Oké, action és sci-fi. Nem. Action. Van egy match. Celestial Decay. Celestial Decay? A True Story of Faith. Still waiting for a sequel, but the guy who did that one has never made a part 2 in his career. But he said that if he ever did, he'd do a sequel to that one. How do you feel about that? Sequels, remakes, comic book adaptations, etc.
They give hope that there is more. Yeah. Plus, you get to meet the characters you liked again. That's why I don't hate them. Anyway, risking to sound like a broken record. Ez mindig nem az a film, amit We're keresünk. looking for. Shit. Akkor science fiction. Aha. Eve's Flower. Beautiful depiction of violence in that one. Do you think violence can be beautiful? Szerintem igen. It's just shown with a different sensibility to what we're used to. Maybe because the guy's European. You know how they are. It's different. It's cool, is all I'm saying. Recognizing beauty in something ugly is a unique feature. Doesn't pay the bills, though. Then again, I don't have bills to pay anyway. You know movies. There is value in that. Yep. There's nothing better than a good movie. But Ezért nyomja a nukot is, mert we're úgy még still jobb. missing our tape. Hey, I think I found it. I messed up the title a little. It's called Me, Sire. But here it is. Isn't that the tape we're looking for? Ez most komoly. Tape? What? What tape? You like movies? Do you want to shoot an action movie? Mi van abban a dobozban? Till it comes out on VHS. Lights, camera, action! I need a hand over here. Do you need Rábasztatok. assistance? Csúnyán. It's that metal devil! Kapták. Szóval az volt a cím, hogy Me, Sire? Mint... Last Rented Tapes. Sticky and Sweet Chicks. Gone with the Sprint. The Sweet Tooth Strikes Back. The Bad, the Fat and the Dirty. Ez egészen biztosan, mint pornó. De tuti. First, I hear a bunch of movie puns, and then everyone starts shooting. It all happens so fast. Ja, Yugi. Where is Pickles? He ran out the back door. Where will I find him? I don't know. But homeless or not, you still have to give an address to get a membership card. Try the computer. Maybe you'll find something there. Oké. Oké. Szóval elmenekült Pickles a hátsó ajtón keresztül, de ahhoz, hogy tudjon kölcsönözni, meg kellett adjon valamilyen címet. Úgyhogy megnézzük a számítógépbe, és megpróbáljuk ott megkeresni Pickles, hogy hová menekülhetett innen. Who's gonna pay for all this? Azt mondja, hogy address hidden. Oké. Josh Pickles. Jade Street 3C. Most már tudjuk, merre menjünk. Állati. Ó, várjatok, a hátsó ajtón keresztül ki lehet menni? A térkép szerint igen. Oké. Find Pickles.
Ezek valami garázsok? Valami garázs címét adta meg? Akkor messze nem jött. Aha, arra. Nem használták túl régen. Ezt sem használták túl régen. Ezt nem régen kinyitották. Ne hányjál már! You're all right. Megvan. Talk. I overheard some torchheads saying that they were running away from the cops and went through that video store. És valamit ott They had hagytak. a wad of drug money on them and didn't want the cops taking it, so they hid it in Eldugták a one of the dobozban. VHS cases. I misheard the title, so I needed help. Azért gondolta, hogy bibliai jelentésű a cím, mert azt hitt, hogy Messiah, de Messiah. You will need even more Szóval help pénz for van. lying to me. Drogból származó pénz van a I don't even know gazdagokban. if you're joking or not. I fucked up, I know. And I get that you're on a mission to save my life or something. With all that Szóval great ott advice okádik of kint az a yours, parasz, bazd meg. just don't give in to pressure. That's a stellar one, but excuse me Aha, if I emlékezett don't rá, mit mondtunk comply, neki. all right? There's just one thing that I need right now. Which is? All I need right now is a fix. Bazd So, meg. let me keep the money. You won't hear me asking about anything else. Are you asking a police officer to leave you with money from nuke distribution? I know you're a police officer first, but can't you be a friend this one fucking time? Látjátok? Látjátok? És a képesség mutatja, hogy az, hogy elveszük tőle a pénzt, az lesz a pozitív. Nem pedig, mert azt mondja, hogyha a haverom vagy, itt hagyod nálam a pénzt, és akkor megkapja a fixét. De nem. I am not doing this as a police officer. I am doing it as a friend. Hand over the case. You can't do this to me, man. Most nem tetszett neki, de lehet, hogy később fog. Fuck you, Tin Man. I earn that money fair and square. Lehet, hogy jövőben ez lesz majd. Question Ben or paranoid vagrant? What? Azt írta, hogy az az empathic answer, hogy elvesztük tőle, nem hagyjuk elkallódni. Ja, igen! Ben! Az autószerelő csávó, akinek keresztük a Suck 6000-öt. A motorbalesetről kérdezzük, ugye? Aminek kapcsán Spike-ot keressük. Greetings, citizen. Greetings. The best cop in the hood is back. How can I be of service? Best I am cop in the here hood. in regards to a fugitive. Oh, damn. What is wrong with this thing? I need to get that car down, or God knows what might happen. Can you help me out with this? It's new and I don't know where I put the manual. Stand back. Go on then. Let's see how it's done. Le kell engednünk a kocsit, segítenünk kell neki. I thought you knew how to bring that car down. Can't be that hard. Semmi nehéz nincs benne. Doesn't Kész. start. Pop the hood. So, do you know what the problem is? Nem már! Jó, ezeket imádom. Search for clues. Mi lehet a gond? Miért nem indul a kocsi? Akkumulátor? Spark plugs are not the main culprit. There is no power. Oké. Okay. Azt mondta, nincs power. Ezért mondom, az aksit nézzük meg. Battery is fine, stable, above 12 volts. That's one thing checked off then. Mi lehet még a gebasz? The coil has been disconnected. That would explain the car not starting. A gyújtókábelt kihúzták. Ugye valószínűleg akkor azért nem csatlakozik. De hol van a gyújtókábel?
Mondom, hogy nem látom ebbe a katyvaszba. Ti igen? Oké. Hol ez utolsó nyom? Ez itt a... I detected an electric current inside the cooling tank. I recommend grounding it to fix the problem, but I am sure... I'm guessing it's an easy fix. Oké, easy. Nice. It started. We're on the money. Well done, Robocop. You are one serious Swiss Army man. I am best at catching criminals. I should get back to it. You said earlier you were looking for someone. A biker. Have you repaired any motorcycles recently? As a matter of fact, I did. This big, chunky guy showed up. Bald head, big ears, and spiky beard. Wasn't really warm and cuddly, but he paid cash in advance. So why would I refuse? Do you know the whereabouts of this individual? I don't, but he asked me if I do paint jobs too. Then showed me a ripped-out page that had a tattoo design on it. He asked me to spray a mean-looking bird onto his gas. Vulture. Ő az. Why do you think the design was intended for a tattoo? The page he handed me had other graphics, which were clearly tattoo designs. And, as far as I remember, it had the address of a tattoo parlor that's close by printed on the bottom of the page. Ó, azt a tetkószalon mellett elmentünk szerintem. What was the design you sprayed onto his motorcycle? It was some sort of bird, but I don't know what it's called. I'm not a botanist. But it had a bald head. Keselyű volt. Ő lesz a Spike az. Nagyon már, köszi szépen. A 73 hónapot. Szia, Dragon. Az igen, előre is. A legjobbakat. Köszi szépen. Jó, na akkor meg is van. A tetkós csábot kell kihallgassuk. Igen, ez hatalmas duma volt. Azt mondta, hogy nem tudom milyen madár volt, nem vagyok botanikus. I'm not a botanist. Ő egy autószerelő, na. Ez van. Az ornitológus nem jutott eszébe. Igen. Jó, menjünk kint. Nem, most nem mondott semmit. Szenyor kódjárdék, köszi szépen a 29 hónapot. Nagyon szépen köszönjük. Nem kell mindenkinek mindenhez értenie. Mi ez a sok zsaru? Hey! Itt a courthouse-nál nem volt ez a balhé eddig? Murphy, could you give us a hand? It's gotten real ugly in there. Hát, és ez mellékküldetés? Oké. Mi újság a courthouse-ban? Kowalski, te vagy az? What happened? Can you believe bizony. this? A bunch of repeat offenders came up with a bright idea to storm the courthouse. For some reason, they think that if they destroy it, their prior convictions will go away. They took hostages and are now demanding both the 6,000 SUX and a plane to Acapulco. Ismerős szituáció. Is a war zone. I don't think these guys follow the news. But I'm afraid that it may be too late to rescue the hostages if we wait for Paraszt! If they want to fly into a war zone, I have first-class tickets for them. Directive 2, protect the innocent. Oké. Akkor a túlszokat ki kell mentsük. Egy SUX 6000-est követelnek, és egy repülőt Acapulcóba. Azért a mániájuk ez a kocsis rácok, mert minden reklámba ez ment.
OCP card required. Ó, ezt nem tudjuk még mindig használni, igen. Óvatosan. De egész durván törnek a dolgok amúgy, srácok, nekem ez nagyon tetszik. Amúgy már más területeken is észrevettem. Kell egy OCP card. The police? Várjátok. Szóval ide kellene valahogy bejutnunk. De sehogy sem tudunk. Talán itt. Farok. Ó, látom már. Csúnyán kapták, ez itt nuk. Incriminating records. Ez az. Oké, ez az. Eddig jó. De itt nem találtunk kártyát, ugye? Nem sehol. Nyomás tovább. Most szembe kéne valahogy bejutnunk. De ezt továbbra sem tudjuk kinyitni. Várjatok, ott még mindig mutatja a cuccost, hogy meg kell találjuk az access cardot, akkor mégiscsak ott volt, csak elbambultam. Valahol itt kell legyen egy access card, mi? Csak nem lelem. Valakinél lenne? Az a baj, szkennelni nem tudok. Nem nagyon... Ott maradt egy hulla. Azt szerintem az teljesen random. Ja, nem náluk van. Bocsi. Nope. Megnézzük, hát ha a másik helyen lesz, csak oda meg nem tudom, hogy kellene bejutni, mert szerintem innen lehet átjutni oda. Mert itt egy fake ID card volt amúgy, ha jól emlékszem. Ebben a teremben itt. Igen, és innen nem lehet bejutni oda. Onnan pedig ide sem. Igen, ezek a parok, szerintem itt a fürdőszobában biztos, hogy nem volt. A festékezés az még mindig működik, tök jól. Azt gondolná az ember, hogy valakinél lesz. Tudjátok? Igen.
Igen, az asztalon nem maradt, meg mondom, igazából a scanbe highlightolná nekünk szerintem, hogyha ott lenne. Akkor felnézünk, máshova nem tudok menni sajnos. Igen, ez zárva van, ez is, innen nem tudok, oké. Ez nyitva van. Ez az. És akkor ez a másik hely, ahonnan felülről lehet bejutni. És akkor itt lehet még az access card a másik tárgyalóban. Fúj. Itt vannak papírok. És itt az access card. Megvan. Ez az, baby. Ja. Jó, a két hely közül valamelyiken lehetett, csak alaposan át akartam nézni a másikat. Szuper, és akkor ezeket viszont nem lehet itt fent kinyitni, csak itt ezt. Most be akarok nézni még ide oldalra. Jó, és mielőtt kinyitjuk ezt, még meg akarom nézni, mi van itt oldalt. Mert itt nem voltunk még. Egyenlőre. Oké. Akkor lehet, hogy ide később kell jönnünk. Nem akartam itt hagyni semmit. Micsoda kis mellékküldetés. Bridge! Rip! Mindenki egy darab lett, de semmi gond. Nem nincs erre dedikált gomb, hogy így forgassam, az meg egész végig azt nyomnám. Mondjuk így ütősebb. Robo, if you could call my boss and confirm what happened here. He wouldn't believe that I was taken hostage for the 3rd time this week. Stay here. The police will come to question you. Oké. Ó, és akkor most már kinyíltak ezek a cuccok. Ez az. Jó, oké. Na. Akkor megvan ez a mellékküldetés is. Zsír. Zsír. Jó, hát itt nem volt akkora gebasz a courthouse-ban. Klik. Hey, Robo. You showed them. It was a pleasure to work with you. Bizony, Kovalszki egy állat. Micsoda? Pöcs, zöld, fos, na mindegy. Skill, lower outcome thresholds for the main characters. Yeah, megvan a psychology to the max. Most, hogyha követnénk a pöcsköszörűséget, amit kitaláltam, akkor a fókuszt kellene növeljem legközelebb, mert azt tetszene nekem nagyon. Minél többet legyünk slow motionbe.